Kosáreső! Az éjjel sokat morfondíroztam, és izgalommal tölt el egy gondolat. Mi az? Szép! Kosáreső! Két vagyok tovább lépni, hogy rendbe hozzam az életemet. És elhívom Polly Prince randira. Ó, ez nagy hiba. Ő nem neked való. Esőtánc! Hé, nem játszunk egy kosárra? Tudjátok, épp egy beszélgetés közepén járunk, úgyhogy... Jól nyomjátok, zsírfejek! Hogy mondod? Csak szopattalak, Yeti. Na nyomassuk! Lenézem! Lenézem! Gyertek! Gyertek! Esőtánc! Sandy! Passzolj! Sandy! Sandy! Megint Csoki! Kosáreső! Jossy! Idő! Ég a tüdőm! Kész vagyok! Idő! Miért gondolod, hogy nem való hozzám? Nem is ismered azt a lányt. Nem láttad 7. óta. Mennyit változhatott? A diákenc küldötte volt, járt a sakklubba, matléta volt. Az évkönyv szerint jók a jellemzői. Láttad a tetkót a hátán? Igen, na is? A matlétáknak nincs ilyen ébresztő. Mehet! Úgy érzem, nem véletlenül futottam össze vele. Tényleg, már bocs, ha nem értesz egyet vele, de hiszek abban, amit úgy hívnak, végzet. Kész vagytok? Tudod mit? Jobb lenne, ha visszavennéd a pólót. Kezdhetjük végre? Szép volt! Szép volt! Megkaphatnám a labdát egy percre? De, tudod mit? Cseréljük! Inkább ne öreg, rájöttem, hogy kell fogja a csávót. Rendben? Játszunk már!